Hogyan csináljunk egészséges, fogyasztóhatású, nagyon finom teát? Ez fog következni a következő pár percben. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges ételekkel és élettel. A mai videóban azt fogjuk bemutatni, hogy hogyan készítem el, mivel tegnap elfogyott ez a tea, és ezt időről időre így szoktuk inni, és ebből nagyon szépen lehet fogyni, persze nem csak ebben, hanem tornázni is kell, meg az evést is hozzá kell rakni, hogy mit teszünk, mi időben korlátozott étkezést szoktunk csinálni, mennyit iszunk, stb. És ugye nyilván nagyon fontos eleme a mozgás, tornázni is szoktunk, meg ugye van a Happyke a kiskutyánk, és akkor vele, vagy anélkül is, vagy nélküle is szoktunk így minimum 4 kilométert, van, hogy 5-öt így egy húzamba, így hát gyors gyalogolni. Úgyhogy jön a recept, mi kell hozzá? Egy jó nagy gyömbér, szóval sok citromot fogunk beletenni, fel fogom darabolni, de így héjastól ez a biocitrom, és még jól meg is mostam, úgyhogy ezt belemerem tenni így, és fogunk hozzá használni borst, szegfűszeget, fahéjat, kurkumát. Úgyhogy ezeket viszont nagyon fontos, hogy a kurkumát az 3 hónap után abba kell hagyni, a többi mehet folyamatosan, illetve még egy dologgal meg lehet spékelni, ezt kizárólag csak a bátraknak mondom, hogy egy icipici kajánborsot lehet beletenni, úgyhogy ez brutálisan nagyon jó az emésztőrendszernek, rendbe teszi a bionómot, és nem utolsó sorban elkezdi lebontani a hájréteget rólunk. Nyilván hozzáteszem, hogyha mi is hozzátesszük még pluszba, de ez nagyon-nagyon-nagyon sokat tesz ahhoz, hogy mi lefogyjunk. Ez egy erős ízvilágú tea, és csípős, pláne ha beletesszük a kajánborst is. Közben forralom a vizet, egy jó nagy lábos lesz, mert meg szoktam csinálni egybe minimum egy heti adagot, és 1 decit, másfél decit, 2 is meg lehet inni. Mielőtt az ember megissza reggel, fel szoktuk melegíteni, hogy jó meleg legyen. Úgyhogy tulajdonképpen ez a jelen pillanatban reggeli első itókánk. Ugye sok teát is iszunk, meg a fermentált levet is isszuk, amit ugye szoktam csinálni, és így szépen megvan a napi folyadék. Aztán meg kell éreznem a kést, mert nem viszi. Próbálok egy másikat, ez sokkal jobb. Úgyhogy én ezt szépen most itt fel fogom darabolni. A citrom az nagyon-nagyon egészséges, tele van ugye C-vitaminnal is, meg egyéb jótékony hatásai is vannak. Nagyon fontos, pláne ebbe a hideg időbe, hogy ilyet igyunk, mert ez az egész tea egyébként immunerősítő tea, és még majd, hogyha már elkészült és inni fogjuk, akkor bele lehet rakni extrába is citromlevet, amikor már nem nagyon meleg, mert ugye a C-vitamin tartalom az a meleg hatására kimegy, de a citromban még azért egyéb jótékony dolgok vannak, ami miatt beletesszük. És a bors is nagyon egészséges, az is ilyen melegítő fűszer, ettől is ez is hozzásegíti a fogyást a szervezetünkbe, vagy legalábbis a zsír lebontását. Nyilván önmagában nem fogunk fogyni, ha közben magas szénhidrát tartalmú ételeket eszünk, úgyhogy azt mindenképpen csökkenteni kell, nem teljesen, de minimálisba, nagyon minimálisba kell hozni, úgyhogy ezért én mindenféle dolgot rost alapú lisztből, vagy nagyon alacsony szénhidrát tartalmú lisztekből csinálok. Például a csatornán is van csomó ilyen, akár az utolsó ilyen mandulás sütike, abba is ugye használtam. Szóval ebbe jó sok citromot teszünk bele, meg majd amikor már
forr, akkor fogjuk beletenni ezeket az alkatrészeket, alkotó elemeket. Nem baj, hogyha belemegy a magja se. Így szépen feldarabolom. Egyébként ezért is jó a citromot a fa deszkán darabolni. Egyébként nem is használok műanyagot, mert abból nem lehet kimosni és kifőzni se a bacikat, mert ilyenkor fertőtleníti a deszkát, és pláne, ha még ráteszünk egy kis szódabikarbonát, én étkezését szoktam ezekre, akkor gyönyörűen fertőtleníti, és ki is világosítja, de amúgy fertőtleníti is, tehát hogyha valami étel rajta maradt, és esetleg elkezdene beindulni, akkor ez megszünteti. És akkor mivel már a vizecske az egész jól áll, ezért beleteszem a sok citromot. Mi ezt ugye ketten isszuk, és ezért csináltam ennyit. A maradék nedvességet szépen így elmaszatolom a deszkán, az előbb említett ok miatt. Mehet bele a gyömbér, a maradék citrom, így, és akkor jöhetnek, most megtörlöm a kezemet, mehetnek bele a fűszerek. És aztán utána, amikor ez elkészült, és éppen inni szeretnénk, akkor lehet bele édesíteni. Én stevia-val szoktam, mint majdnem minden. Szóval a kurkumát nem sajnáljuk belőle. Igen. Beszippantottam a bort. Azt mondja, hogy 4 kúpos mokkáskanállal rakok bele. Fahéjat is belerakok, vagy ez nagy vagy nagy mokkáskanál. Púposan lehet, hogy már teáskanálnak is megfelel, és belerakjuk a szegfűszeget, az is nagyon egészséges. Hát egy 10-12-15 szám, úgy körülbelül, és ez ebben a nagy adagban szépen ez így elég is lesz. Az előző késsel ezt így átkeverem, és hogyha felfort, vagy még jobban újra elkezd forni, akkor egy 10 percet csendesen forni hagyjuk, és utána le lehet szűrni. Úgyhogy igazából ezek mind nagyon fontos melegítő fűszerek, de nyáron is használhatjuk ezt, mert ha meg akarjuk egy kicsit serkenteni a zsír lebontását, ahhoz az a tea remek jó. Mi járunk a Tóth Julihoz, aki egyébként funkcionális életmód tanácsadó, az ő elmélete és tanácsára is étkezünk, tehát hogy a tányérnak hanyad része, vagy arányában mennyi zöldséget kell lenni, meg mennyi szénhidrátot, meg mennyi salátát, meg fehérjét, meg szóval mindenből van a tányéron, és ő is javasolja ezt, amikor az embernek csak a bélrendszer feljavítására is, hogy az jobban tudjon működni, megtámogatni gyakorlatilag, hogy jól tudjon működni. Illetve, hogyha bármi kérdésed, vagy hozzáfűzni valód van, a komment szekcióba találod meg, mint ahogy a recepteket is, és ha bármilyen témajavaslatod van, vagy valamire kíváncsi vagy, akkor azt is szívesen várom, illetve ne felejtsétek el azt, hogy arra is várom így a választ, meg a véleményt, hogy milyen témákba hozzak videót, tehát hogy sztorizzak magamról, az életemről, akkor a Love Story-nak neveztem el, hogy milyen 3 nagy fázisa van az életemnek, és hogy jutottam el az igazi szerelemig, amiben élünk az Árpimmal. Akár a hajhullás hormon háztartás, hogy függ össze a hízás, fogyással, pillanat.
csak közben ránézek a teára, tehát hízás, fogyás, hízás, tehát hogy ezekkel a dolgokkal, meg a hormonháztartással, és ennek a lelki hátterével, ahogy én ezt megéltem, ez is lehet egy téma. Szóval várom a javaslatokat, meg hogy mi érdekel titeket. Úgyhogy puszi!